Most induló videósorozatunkban megmutatjuk, mi mindenre kell odafigyelni a Mapei-Mapeterm hőszigetelő rendszereinek kivitelezésekor. Célunk, hogy a munka elvégzése után tökéletes, gyönyörű és tartós hőszigetelt homlokzat legyen a végeredmény. Mielőtt nekikezdünk a kivitelezésnek, az alapfelületet gondosan meg kell vizsgálni. Kézzel vagy egy fekete ruhával végezzünk simítópróbát, hogy megállapítsuk, van-e az alapfelületen por és só kivirágzás. A felületen lévő port és szennyeződést vízzel kell lemosni. Az ajzat szilárdságának és teherbíró képességének ellenőrzésére karcoláspróba alkalmas, amit egy kemény, éles tárggyal tehetünk meg. Az alapfelület szívóképességének meghatározására nedvesítést próbát végezhetünk, például egy festőecsettel vagy víz permetezésével. Ezután ellenőrizzük a fal simaságát mérőléc segítségével. Abban az esetben, ha a vakolat porlik, leválik vagy gyenge minőségű, javasoljuk ezen vakolatrészek eltávolítását és a megfelelő részek ragasztótapasszal vagy valamilyen alapvakolattal történő kijavítását. Amennyiben gyenge az alapfelület, Malech mély alapozó alkalmazását javasoljuk, amelyet vízzel higítva hengerrel kell a falszerkezetre felhordani. A hőszigetelő táblák beépítése előtt el kell helyezni az úgynevezett indító profilokat, amelyek kezdősíkjának pontos beállítása lényeges szempont. Amennyiben szükséges, alátétlemezekkel kell beállítani a megfelelő síkot. Az indító profilokat dűbelekkel kell a falszerkezetbe rögzíteni. Az alumínium indító profilok alkalmazása helyett más megoldás, például vízorros élvédő használata is engedélyezett. Mind a polisztirol, mind az ásványgyapott hőszigetelő táblákat vagy pontperem módszerrel, vagy pedig teljes felületű ragasztással lehet az alapfelületre felragasztani. Az úgynevezett pogácsás ragasztási módszer alkalmazása nem megengedett. A pontperem módszer alkalmazása esetén a táblák széleinél ragasztósávokat kell elhelyezni, illetve a tábla középső részén 3 ragasztófoltot kell elhelyezni, úgy, hogy a felragasztás után a ragasztó által fedett terület a hőszigetelő tábla teljes felületének legalább 40%-a legyen. A teljes felületen történő ragasztás vagy telibe ragasztás esetén a ragasztótapaszt 10-es glettvassal hordjuk fel, és a széleken a felesleget lehúzzuk. Kőzetgyapott táblák esetén is az előbbiekben elmondottak érvényesek, azzal a kiegészítéssel, hogy azokon a részeken, ahol a ragasztót felhordjuk, a jó tapadás elérése érdekében előtte a ragasztó anyagával begletteljük, vagy bevasaljuk a kőzetgyapott anyagát. A sorozat következő részében megmutatjuk, hogy milyen szabályok szerint kell elhelyezni a hőszigetelő lapokat, szó lesz a dűbelezés tudnivalóiról, valamint tovább lépünk a kávaképzésre, a kiegészítő elemek és a háló elhelyezésére, valamint a tapaszolás előkészítésének lépéseire.